Az elmúlt időszakban az az igazság, hogy egyre kevesebb idő jutott a horgászatra is, és ezeknek a horgászatoknak is a központjában valójában a versenyzés volt. Aminek az egyik előnye az, hogy rengeteg információt meg tapasztalatot tudunk szerezni, viszont a hátránya talán az, hogy a horgászok számára sokan úgy gondolják, hogy a versenyen megnyert tapasztalatokat azt nem mindig lehet tulajdonképpen a hétköznapi horgászatokba beépíteni, és hogy az embereket legjobban inkább az érdekli, hogy ő az adott horgászvizen, ahol ő horgászik, azon hogy lehet jó eredményeket elérni. Ezért arra gondoltam, hogy az elkövetkezendő időszakban egy kicsit több időt és energiát fordítanék lehetőségeimhez mérten arra, hogy olyan vizeket látogassak meg, amelyek igazi kihívások. És most a jelen pillanatban a Bodrog partján vagyunk, ez azért is érdekesség, de miért is kihívás? Azért kihívás, én gyerekkoromban többször látogattam el ide édesapámmal, nagyon szerettem tulajdonképpen ezt a vizet, de ez igazi kihívás volt, mert az, hogy itt pontyot fogni, tehát az szinte majdnem a lehetetlenséggel vagy a csodával ért fel, és a mostani ismeretemmel, a mostani tudásommal itt pontyot fogni, én azt gondolom, hogy ez egy igazi kihívás. Ezt nem lehet összehasonlítani egy maconkai víztározóval, vagy nem lehet összehasonlítani olyan tavakkal, amelyekben ugye nagy mennyiségű pontyot lehet fogni. Itt egyetlen egy ponty is már egy óriási nagy dolog és nagy csoda, különösen ha ez esetleg kapitális, hát az meg egy rendkívüli kimagasló eredmény. Én most igazából ezért jöttem így el egy barátomnak a meghívására, Szilárdnak a meghívására, aki a vendéglátóm, akinek a helyén itt ülünk tulajdonképpen ebben a csodálatos környezetben, egy igazi vadvízen, ezek között a körülmények között, hogy megpróbáljuk meghódítani ezt a vizet és tudjunk elérni eredményt. Ezt a helyet a Szilárd alakította ki a barátjával, Norbival. Ők már nyilván nem először horgásznak itt, én először horgászok itt. Annyi érdekesség történt, hogy már több héttel ezelőtt megbeszéltük ezt az időpontot, mert tényleg az elfoglaltság miatt meg neki is, ugye, hogy össze tudjuk egyeztetni, hogy megfelelő legyen az időpont, nem volt egyszerű összehozni. Viszont egy kicsit meg is voltam ijedve, mert az elmúlt időszakban nagyon meleg nappalok voltak, tényleg az éjszaka is meleg volt, rengeteget tapadt a víz, és kicsit megijedtem tőle, hogy hát nem igazán előnyösek a körülmények. De az érdekesség az, hogy ma reggelre beszéltük meg ugye a találkozót, de a tegnapi nap már jött egy nagy borulat, nagy villámlásokkal, tehát egy időjárás változás, egy lehűlés. Nyilván Szilárd nem is bírta ki, ő már tegnap este kijött horgászni, és az érdekesség az, hogy már tegnap este tudott ugye etetni és horgászni, és sikerült is fognia egy szép kis pontyot, plusz még mellé fogott 2 darab, azt mondhatni, gyönyörű szép jászkeszeget. Nyilván mi a pontyok miatt jöttünk, meg pontyot szeretnénk fogni, az a célhal, de azért mégis ezek is olyan kis különlegességek. Nem fogjátok elhinni, miközben Szilárdat kameráztuk és bemutatta a halat, amit éjszaka fogott, ugye? Közben kapás volt, és ugye meg is lepődtem, mert először ejtős kapás volt. Tehát beszéltünk Szilárddal, hogy általában mi a tapasztalat, milyen kapások szoktak lenni, azt mondja, hát itt füstölős kapás van, elhúzza, és akkor ugye elég megtartani, hogy visszafordítsa az ember, hogy ne menjen be az akadóba. De ez ejtette. Hát én meglepődtem, hogy most ez mi a helyzet, ráadásul, hogy az ő botjával volt, és akkor Szilárd látja, hogy elkezdte húzni, én is nézem, hogy elkezdi húzni, azt mondja, Zoli, vágjál be neki, vágjál. És akkor bevágtam, gondoltam, lehet egy jászkeszeg, de hogy bevágtam neki, azonnal éreztem, hogy milyen súlya van, és akkor megpróbáltam ugye visszafordítani, mert ugye Szilárd a lelkemre kötötte, hogy vigyázzak, mert hogyha túl sokat megy szembe, akkor ott azonnal beugrik az akadóba, és akkor elveszítjük a halat. És akkor igyekeztem úgy, hogy nyilván ne szakadjon el a zsinór, de mégis visszatartva, és ahogy tudtam visszatartani, szépen gyönyörűen így kifordult ugye az akadó elől. És már itt a víz közepén tudtuk fárasztani, de arra is figyelmeztetett Szilárd, hogy itt vigyázzak a part szélénél, mert itt is vannak akadók, és akkor inkább arra azt döntöttük, hogy a csónakkal bemegyünk, hogy a vízen megmeríteni a halat, de olyan agresszívan ment a hal, úgy úszott a vízen, olyan erősen kellett fárasztani, hogy azért csak sikerült neki beugrani itt egy oldalsó akadóba, amiben megmondom őszintén, meg is ijedtem, úgy éreztem, hogy már mintha nem lenne rajta, tehát az egyértelműen le volt akadva, de nem éreztem rajta a halat. De hát Szilárd nagyon ügyes volt, nagyon talpra esett ebben, és szépen ahogy lenyúlt,
szépen a zsinórral, ahol átment a hal, szépen elkezdte visszahúzni, és egyszer csak annyit látom, hogy felhúzott, feljött a hal, és amikor megláttuk, hát mondom, ez hihetetlen, el se akartam hinni, és képzeljétek el, ahogy megmerítettük, hoztuk el, láttuk, hogy ez már gyönyörű szép, ez nagyobb hal, mint amit valaha is gondoltam, hogy a Bodrogon tudnánk fogni. Hát én mondom, gyerekkoromban, amikor egy kilós pontyot fogott itt valaki, már tapsoltunk és örömködtünk, hogy ez mekkora nagy dolog. És akkor hát már láttuk, hogy szép hal, kihoztuk, és akkor feltettük ugye a mérlegre, a mérlegelő állványra, és a mérlegelő állvány első körben 10 kg 20 dekát mutatott. Hát egy 10 kg fölötti ponttyal kezdeni, és ez mindez úgy, hogy igazából egy kicsivel több, mint egy órát volt bent a peca. Hát számomra ez megdöbbentő, tehát ez akkora öröm és akkora boldogság, hogy tényleg néha nem értettem azt, hogy ugye bizonyos tavakon most 10 kilós, 15 kilós, 20 kilós pontyot fogni azért nem annyira különlegesség, nyilván nagy dolog mindenféleképpen, de azért itt egy ilyen vizen, egy ilyen halat fogni ilyen rövid idő alatt, hát ez óriási nagy szerencse, és tényleg ez egy óriási nagy dolog, és nyilván még a horgászatunk elején vagyunk, bízunk benne, hogy még fog jönni, de én azt gondolom, hogy ha már ennyi lesz a fogási eredményünk, én már akkor is nagyon boldog vagyok, és akkor is azt gondolom, hogy a gyerekkori álmom vált valóra. Gratulálok! Első Bodrogi pontyodhoz! Gyermekkorom óta horgászom, eleinte inkább a tavakon, környező tavakon, holtágakon horgáztunk, majd az utóbbi 7-8 évben szerettem meg a bodrogot, és azóta fejlesztem magam úgymond, és egyre több éjszakát töltök kint a Bodrog parton. Az elmúlt éven sikerült megvennem egy lemezcsónakot, hozzá egy motort, úgyhogy ezáltal olyan területek nyíltak meg itt a Bodrogon és a környékén, ami mondhatni, hogy teljesen egy vadregényes vadvíz, hiszen az az igazság, hogy ezeket a területeket nem lehet megközelíteni csak csónakkal. Érdekes egyébként, mert régebben csak kukoricával kezdtem el horgászni. Ezt saját magam készítettem el, áztattam, majd kifőztem, majd ezt követően jó pár napig megint áztattam, hogy egy savanyú kukoricát készítsek. Az elmúlt éven kezdtem el boilival is horgászni a Bodrogon. Érdekes tanulság volt, hogy nagyon rövid időn belül átállt a hal, és ahol korábbi helyeken a kukoricával gyönyörű szép pontyokat tudtam fogni, pár nap elteltével kapásom nem volt, viszont amint feltettem a boilit, rögtön jelentkezett rá a kapás. És ez nem csak a pontyokra, a nagy testű halakra jellemző, hanem ugyanúgy a jászkeszegre, a karikakeszegre és a apróbb halakra is. Szerintem az egy tévhit egyébként, hogy egy vadvizen nem lehet csak kukoricával a halat fogni. Sokan azt gondolják, hogy a boilizásnál meg kell szoktatni a halat a boilira, rá kell szoktatni úgymond az etetéssel a boilira a halat. De én azt gondolom, hogy ez egy rossz gondolkodás, egy buta gondolkodás. Megmondom, hogy miért. Tehát az embereknél is, amikor egy új ételt tesznek az ember elé, akkor van róla benyomása, a szag, az állag, a külső alapján. Tehát például a Bandi barátom, ő olyan, hogyha neki az ott a külső érzékszerveinek nem tetszik, akkor ott akármilyen finom lehet, ő meg nem kóstolja, hozzá nem ér, mert hogyha nem olyan az étel. Én úgy gondolom, hogy a halaknál is van egy ilyen külső érzékszervek alapján, el tudja dönteni, hogy ő azt most kíváncsi rá, vagy nem. Ráadásul most az etetésnél is, hogyha belegondolunk, először meg kell lenni a halnak, tehát egyszer fel kell vennie azt a csalit. De mondom, tehát a boilizásnál a hal el tudja dönteni első benyomásra is, és hogyha olyan értékes összetevők vannak benne, vagy olyan dolgok, amelyek a külső, tehát az ő érzékszerveire hat,
akkor én úgy gondolom, hogy egy boilival sokkal jobb eredményt lehet elérni, még akár vadvízen is. Az is sokan úgy gondolják, és kétségtelen ebben van igazság is, hogy most a felső kategória, tehát a prémium kategória, vagy a középkategóriás boili, hogy itt vadvízen van ennek értelme, nincs értelme túl jó minőségű boilit csinálni, mert ez mindenféleképpen a kukoricához képest egy előny, és hogy ez nem számít a halaknál. Én úgy gondolom, hogy ennek is van jelentősége, mert a halak az érzékszerveikkel érzik a bizonyos dolgoknak, bizonyos összetevőknek a jelenlétét a csaliban, és az, ha felkelti az érdeklődését, ha másért nem is, már csak kíváncsiságból is felveszi ezt. Tehát én úgy gondolom, hogy van különbség a prémium és a középkategóriás csalik között, és nyilván most még nem tudjuk azt mondani, hogy mekkora nagy tapasztalatunk van, de mindenféleképpen már mutat valamit az, hogy a tegnap éjszakai hal, amit Szilárd ugye fogott, meg amit most fogtunk, ez a 10 kilós, ez mind a kettő C2-es csalira jött prémiumra. Úgy, hogy ugye ennek van egy poliptintahalas háttérillata, háttéríze, viszont az Eurobase-ből is raktunk fel olyat, ami Squid Octopusos, de egyenlőre arra még nem érkezett kapás, de az összes közül érdekes módon a C2-es az, ami kimagasló volt. És még ami nagyon érdekes, Szilárd egyszer volt nálunk a gyárlátogatáson, és ott kapott ajándékba egy Z-kódos pop-upot, egy oldódó pop-upot, ez egy fekete szín, ez egy Black Squid-es ízesítésű, és ezt tettem mellé, ráadásul ez oldódó is, igaz, hogy már annyira meg van száradva, hogy elég lassan oldódik, de valahogy úgy tűnik, hogy önmagában, csak magában a C2-es, az lehet, hogy kevés, inkább, hogy ott van még mellette az a fekete pop-up, mind a két pont erre a csalira jött, pedig volt más is felkínálva emellett. Úgyhogy én azt gondolom, nyilván most két hallal nem lehet azt mondani, hogy én ezt teljesen alátámasztottam, de abba biztos vagyok a tapasztalataim alapján, hogy a vadvízen is azok a halak, amelyek még soha nem láttak boilit, adott esetben részesíthetik előnyben a boilit. A másik dolog pedig az, hogy én szerintem igenis van jelentősége annak, hogy egy felső kategóriás boilit vagy egy középkategóriás boilival letetünk. Nagy kánikula miatt, ugye a saját tapasztalatom az, hogy a sekélyebb, oxigéndúsabb vizeket kell keresnünk. Ez pont egy olyan hely, hogy itt egy 90 fokos kanyarba vág be a víz, szinte neki megy a partnak, ahol egy ilyen 6-8 méter közötti vízmélység található, és itt az akadókkal tarkítva, a bedölt fák, minden ugye felkeveri a vizet, és ide pedig már az oxigéndús víz jut, ahol egy ilyen 4-4,5 méteres vízmélység található, és utána pedig szintén egy nagyon nagy kanyarnak megy neki a víz, és előtte egy 100 méterrel pedig ugye megint letörik a part, egy nagyon mély víz van. És ebbe a 200 méterbe gondoltuk azt, hogy itt eredményesen fogunk tudni horgászni. Letapogattuk a medret, különböző kisebb-nagyobb gödrök találhatók, 30-40 centisek foltokba. Akadó is van a másik oldalt, ugye mindkét oldalt nagyon vigyázni kell, mert elég kemény terep. Nem beszélve, hogy le is van kövezve itt több helyen, több kőszigetet találtunk a vízbe, ami ugye a kagylónak a előszeretett helye, és ugye a pontyok nagyon szeretik a kagylót. A helynek a jellemzője a tapasztalat szerint inkább az esti órák, főleg az éjszakai órák, ez a fél 11-től hajnal 3-ig, fél 3-ig, és a pirkadat az nagyon eredményes volt. Ez a tipikus szürkület, mikor még alig lát az ember. Én mindig felkelek akkor, mert én várom a kapást, és be is szokott jönni. Akkor elkezdünk egy új helyet etetni a szomszédommal, Norbival, akkor körülbelül az első időkben 1 kg kukorica és fél kiló boilit szoktunk használni. Ez a napok haladtával 1-2 nap után csökkentjük a kukoricának a mennyiségét, és növeljük a boilinak a mennyiségét. Úgy tapasztaltuk, hogy ezt követően folyamatosan csak a boilira jelentkeznek a kapások. Az említett meleg időben a C2-es típusú boilit használtuk. Úgy tapasztaltuk, hogy ez volt a legfogósabb. 20 mm-es boilit alkalmaztunk, illetve sávos etetésben egy 20-30 méteres sávot etettünk folyamatosan.
Itt a meghorgászandó hely az 40 méterre található, ezért olyan szereléket választottam, ami, hogy partról dobunk, ehhez egy ilyen 120-140 grammos olmot tettem föl. Azt kell figyelembe venni, hogy ugye itt amit említettem is, hogy nagyon meleg időszakon vagyunk túl, sokat tapadt a víz és minimális a sodrása a víznek, ezért nem igényel nagyobb súlyt, tehát ez pontosan elegendő. És a partról dobáshoz pedig azt a taktikát választottam, hogy hátrébb megyek 2-3 méterrel, és akkor onnan dobom be, kiklipszelve, hogy pontosan tudjak az etetésbe horgászni, és akkor onnan letéve a botot ugye a kapásjelzőre, az állványra, úgy fel tudok annyit tekerni tulajdonképpen a dobra, hogyha hirtelen neki is indulna a kapással, akkor sem okoz problémát, vagy nem rántja le a botot az állványról, de nyilván ehhez az hozzájár, hogy nem tudok elmenni 10-15 méterre a bottól, hanem tényleg itt kell lenni közelben, hogy nehogy problémát okozzon. A szerelékről még annyit, hogy horognak egy olyan horgot választottam, aminek hosszabb a szára, és a hegy egy kicsit befele fordul. Ennek az a jelentősége, hogy mivel tudtam, hogy akadós terepre jövünk, hogy így kisebb az esélye, hogy a horog beakadjon tulajdonképpen a fába vagy az akadóba, ezzel elkerülve a halvesztést, vagy minimálisra csökkentve. Horogelőkeként a Dive Mastert használtam, ez azért tartom fontos, mert ez lesüllyed az aljára, és ugye ez egy elég vastag fonott, ami hogyha az akadónál ez nem fog bevágni az akadóba, de mégis kellően erős ahhoz, hogy tulajdonképpen ki tudjuk fordítani, vagy akár egy nagyobb, tehát egy intenzívebb kifordításhoz, hogy kifordítsuk a halat az akadóból, azt elbírja. Főzsinornak egy sárga színű főzsinort használok, ami azért nem okoz problémát, mert utána egy 15 méteres vastagodó zsinort használok, ami víztiszta, tehát a vízben nem látszik. A sárga zsinornak pedig az előnye az, hogy éjszaka látjuk, hogy a zsinór merre áll, tehát sokkal könnyebb irányítani a halat, vagy jobban képbe tudunk lenni azzal, hogy merre áll a zsinórunk, mit kell tennünk, hogy ne menjen a hal az akadóba, hiszen itt azért, mint említettem, több akadó is van. Tegnap délelőtt érkeztünk, délután 2 órára kerültek be a botok, és ma reggel 8 óra van, tehát összesen 18 órát tudtunk horgászni Szilárddal. Az érdekesség az, hogy ugye mondtam, hogy milyen nehéz pálya, meg milyen nehéz körülmények. Egyébként is még nehezítették a horgászatunkat az, hogy többször ment el itt olyan nagy hajó, ami felkavarta a vizet. Ugye itt különösen ezen a kis vízterületen ezek azért úgy gondolom, hogy problémát jelentenek. A másik érdekesség az volt, hogy az eddigi tapasztalatokkal teljesen ellentétesen, ellentmondóan nem éjszaka jött a hal, hanem nappal. Ráadásul nem is azokról a helyekről, ahonnan Szilárddal vártuk, ahonnan Szilárdék inkább fogták, hanem pont az ellenkező oldalról. Úgyhogy ez is mutatja azt, hogy szerintem nyugodtan kijelenthetem, hogy ez egy 10-es nehézségi fokozatból, ez egy 10-es nehézségi horgászvíz. De én úgy gondolom, hogy ennek fényében, ennek tükrében én maximálisan elégedett vagyok azzal az eredménnyel, amit itt ez alatt a 18 óra alatt sikerült elérnünk. Tehát, hogy sikerült 10 pluszos halat fognom, én ezzel maximálisan elégedett vagyok. Aztán bízom benne, hogy nem utoljára voltam itt ezen a vízen, de ebből inspirálódva szeretném majd tovább folytatni azt, hogy más vizeket is és ilyen kihívásokat meglátogassunk.